Ez a Nyíregyházi Televízió híradója 2023. július 12-én este 7 órától. Kezdünk! Parkfürdő, idén is népszerű a sóstói strand. Nyári egyetem, magyar nyelvet tanulnak a külföldi fiatalok. Észak-kínai leopárdok, új jövevények születtek a Nyíregyházi Állatparkban. Híradó a Nyíregyházi Televízióban. Jó estét kívánok! Június 9-én nyitott a sóstói parkfürdő, és noha az időjárás nem volt kegyes a júniusi hónapban a fürdő vendégekhez, júliusban kezdetét vette az igazi strand szezon. Kiváló szolgáltatási színvonala miatt a parkfürdő a legmagasabb, 5 csillagos minősítésű strand, ahol gyermekmedence, vadvízi sodrófolyosó, hatalmas családi medence és több nagysebességű óriás csúszda is található. A virágligetek, az óriás tölgyek és a hatalmas pázsit felül már önmagukban egyedülállóvá teszik a helyszínt, de itt található Magyarország legnagyobb vízi koktélbárja is, ahol a szezon végéig minden szerdán és pénteken éjszakai fürdőzésre várják a vendégeket. A forró nyári hónapokban a legtöbbünk számára a vízparti pihenés az első számú szabadidős program, ehhez azonban nem kell a tengerig utazni, hiszen Nyíregyházán minden megtalálható, ami a frissítő kikapcsolódáshoz kell. A sóstói parkfürdő tele van felfedezésre váró élményekkel, kiváló szolgáltatási színvonala miatt a legmagasabb 5 csillagos minősítésű strandok között tartják számon, június 9-én pedig megnyitotta kapuit, és egészen a szezon végéig várja a fürdőzni vágyókat. Alapvetően továbbra is népszerűek vagyunk, hála Istennek, ezt kell, hogy mondjam. A június az nem volt egy strandi szempontból értékelhető hónap, ami az időjárást illeti, gyakorlatilag majd minden nap esett, és hát ez azért a fürdők látogatottságára rányomta a bélyegét, nem volt ez nálunk másképp sem, ez országos viszonylatban igaz volt. Különösen ugye a nagy fürdők érzékelik ezt a vendégforgalomban való visszaesés, de hála Istennek a júliussal, ahogy megérkezett a július, egy gyökeres változás állt be az időjárásba, és ez már megmutatkozott a vendégszámban is. Ugye ez mindig elmondja a fürdőszakmának minden képviselője, hogy ami nekünk egy nagyon nagy nehézséget okoz, az az időjárásnak való kitettség ebben a szakmában. És tényleg így van, ha esik az eső, akkor akármit csinál az ember, akkor a vendégek nem jönnek. Ellenben, amikor kisüt a nap, akkor természetesen megérkeznek a vendégek, úgyhogy júliusban már azért ilyen közel 20 000 vendégnél járunk, pedig még csak a hónap elején vagyunk. Úgyhogy azt gondolom, hogy ha ez marad az időjárásban a trend, a következő napokra, a következő július végéig gyakorlatilag 30 fok alatti napi csúcshőmérsékletet nem is látni az előrejelzésekben, szóval, hogy ha ez marad a trend, akkor egy igazán jó és impozáns július tudunk majd zárni. A szabadtéri parkfürdő a nyári szezonban várja a látogatókat, míg a közvetlenül mellette található Aquarius élményfürdő az év minden napján. A két fürdő különlegessége, hogy nyáron egy belépőjeggyel látogathatóak. A belépőjegy megváltásával a fedett élményfürdő és a parkfürdő minden medencéje és csúszdája korlátlanul használható egész nap. Az idei év egyik különlegessége, hogy a június 9-i nyitást követően a lakossági igényeket figyelembe véve reggeli úszásra várják az akár munkaidő előtt felfrissülni vágyókat reggel 6 és 8 óra között, de természetesen minden korosztály megtalálja a számára ideális kikapcsolódási lehetőséget. Egy több generációs fürdő vagyunk, alapvetően a családok fürdője, de természetesen a fiataloktól, a tinédzsereken át, a fiatal felnőtteken keresztül, a nyugdíjasokig mindenkit ki tudunk szolgálni. Jelesül itt egy kiváló gyógyvízes medence van, amit minden korosztály használhat, és ugye mindig is arra törekedtünk, hogy ne egy klasszikusan ilyen szenior medence legyen a termálmedence, ezért épült ugye bele koktélbár is, ezért van itt éjszakai fürdőzés. Az éjszakai fürdőzés, ahogy június végétől elindult, az már rögtön be is robbant a vendégszám, tehát több százas nagyságrendben érkeznek éjszakánként a vendégek fürdőzni. Az igazániból egy védjegyelet már a nyíregyházi fürdőnek. Nálunk nem csak egyszer van éjszakai fürdőzés a szezonban, mint nagyon sok helyütt, amikor meghirdeti a Magyar Fürdőszövetség a fürdők éjszakáját, hanem nálunk a szezonban minden szerdán és pénteken elérhető este 9 órától ez a program.
Az országosan is egyedülálló növénykultúrával rendelkező parkfürdőben gyermekmedence, sodrófolyosú zuhatag, több nagysebességű óriás csúszda és fantasztikus uszoda kínál feledhetetlen élményt, a gyúgyvizes medencék exkluzív környezetében pedig garantáltan feltöltődhetnek a fürdő vendégek, de számos kiegészítő program is várja az ide látogatókat. Az Aquazumba, Aquatorna minden nap elérhető, már a Bábszínház minden vasárnap itt van, és hát ugye még külön gyerek animátorunk is van, aki szintén minden nap jön és foglalkozik a gyerekekkel. Volt már rá példa egyébként, hogy annyira sokan voltak, meg annyira sikeres volt a program, hogy meg is kellett ismételnie, tehát kétszer is megcsinálta a kis programját. Én azt gondolom, hogy ezek színesítik egyébként a mi kínálatunkat, és ezek kötelező elemek. Sportversenyek tekintetében nem állunk rosszul, nemrég volt egy strandkézilabda verseny, ami két napig tartott. Most a jövő héten jön majd a négy napos országos strandfoci fesztivál, aztán augusztus elején sörfesztivál majd Sóston, úgyhogy azért tartogat még meglepetéseket, meg izgalmakat a nyár. Mindamellett, hogy megmaradtak a korábbi ingyenesen használható napágyak, idén már bérelhető, akár baldahinos nyugágyak is a vendégek rendelkezésére állnak. Érdemes tehát ellátogatni a sóstói parkfürdőbe, hiszen túl azon, hogy akár aktív, akár pihentető kikapcsolódásra vágyunk, megtaláljuk a megfelelő lehetőséget, és számos meglepetés tartogat még a szezon. Hagyományteremtő szándékkal rendez nyári egyetemet a Nyíregyházi Egyetem, melynek témája a magyar kultúra és a magyar, mint idegen nyelv. A Tempusz közalapítvány államközi támogatásával 15 külföldi fiatal vesz részt a nyelvi kurzusokon. Ausztria, Törökország, Románia, Ukrajna, Horvátország és Oroszország mellett Angola és a Maldív-szigetek is küldött hozzánk diákot. Évek óta érkeznek fiatalok a Nyíregyházi Egyetemre, hogy magyarul vagy angol nyelven tanuljanak a mi intézményünkben. Idén 70 diák vesz részt a nyíregyházi felsőoktatásban. A nyári egyetemen aztán vannak, akik tovább tökéletesítik korábbi ismereteiket, mások a tanévben megszerzett magyar nyelvtudással más egyetemekre indulnak, hogy a nálunk nem elérhető képzésben vegyenek részt. Angolából jöttem, és tavaly szeptemberben érkeztem Magyarországra, és azóta magyar nyelvi előkészítően tanulok. Azért tanulok magyarul, hogy egy magyar egyetemen tanulhassok. 2021-ben egy ösztöndíjat kaptam a Stipendio Hungaricumtól. Ebben az évben jelentkeztem a Pécsi Egyetemre, és sikerült a vizsgám. És általános orvos szeretnék lenni, és utána kardiológus orvos szeretnék lenni. A magyar, mint idegen nyelvoktatás egyetemi felelőse szervezte a nyári kurzust és a szórakoztató programokat is, melyek alkalmasak kultúránk és hagyományaink megismerésére, a nyíregyházi látványosságok, turisztikai élmények, illetve a kampusz megtekintésére. A képzésen túl idegenforgalmi célja is van tehát a nyári egyetemnek. Családostól várjuk vissza nálunk tanuló diákokat Nyíregyházára. A Nyíregyházi Egyetemen nem olyan régen kezdődött a nemzetközi esítés, ami azt jelenti, hogy kitártuk az egyetemnek a kapuit, és örülünk, hogyha más országokból nyelvet, magyar, mint idegen nyelvet tanulni szándékozó fiatalok jönnek, illetve idegen nyelven vagy magyar nyelven már előképzettséggel majd itteni szakokon szeretnék a ismereteiket gyarapítani. Évekkel ezelőtt elkezdtük már ezt a programot kidolgozni, de a járványos időszak nem tette lehetővé, így aztán ez az első év, amikor nagy örömünkre a nyári egyetemet beindíthattuk. Hála Istennek két nagyon szép kis csoport jött létre. A csoportban olyan hallgatók vannak különböző országokból, akik vagy voltak már korábban Magyarországon, valamilyen oktatásban vettek részt, leginkább nyári képzések voltak, és szeretnék elmélyíteni a tudásukat. A másik felét pedig azok a saját hallgatók teszik ki a mi egyetemünkről, akik egy évvel ezelőtt érkeztek. Itt most a magyar nyelvű kommunikáció intenzív erősítése a cél, az egyébként angol nyelven tanuló fiatalok körében is. Két csoportot indítottak, egy középhaladó és egy haladó szintet. Minden nap 6-6 óra nyelvtanulással indul, majd következik számos kiegészítő program.
Megismerhetik az itteni nyírségi, vagy a megyeszékhelyi értékeinket, a kulturális, történelmi, természeti értékeinket. Mi magunk is a hallgatókkal az erdélyi tornapályán végsét, vagy az erdőben kimegyünk a Sóstóra. Különféle nevezetességeket nézünk meg, volt már múzeumlátogatás, hasonlóképpen a Szabadtéri Múzeum, ezután következik az állatkerttel, mint Európa egyik csodálatos gyöngyszemével a mai nap fognak megismerkedni. De a Magyar Nóta est is elvittük a Koronaszállóba, ahol egy hungarikummal ismerkedhettek meg, és a hosszú hétvégi napokon, amikor egész napos programra van lehetőségünk, akkor egy kis betekintést nyújtunk számukra. A múlt héten Szatmárban voltunk egy egész napos kiránduláson, egyházi, nemesi, történelmi, néprajzi értékeket mutattunk be. A következő diák hobbija a nyelvtanulás. A magyart nagyon érdekesnek tartja, és komoly terve is van vele a román fiatalnak. A hobbim és otthon, ahol én lakom, sok magyarok élnek, és én szeretnék beszélni velük is. Mit tanulsz, mit dolgozol? Én építőmérnökként dolgozom Kolozsváron, Erdélyben. Az első nyíregyházi nyári egyetem zárását hétvégén a Tisza túlsó oldalán tervezik. A kiránduláson megmutatják a hegyvidék szépségeit, és szőlőskertjeinek borát ízlelhetik meg a tábor résztvevői. Igazi ritkaságnak számító észak-kínai leopárdok születtek a nyíregyházi állatparkban. A kis jövevények átestek az első orvosi vizsgálaton, ebből kiderült, hogy két nőstény és egy hím jött a világra egy hónappal ezelőtt. A gondozóknak és az állatorvosoknak most először sikerült a kicsiket megfogni. Hármas ikerpár született, jelenleg egy hónaposak, a vemhesség és az ellés is jó körülmények között és rendben zajlott be, komplikáció nélkül. Kedd délelőtt mutatták be a nyíregyházi állatpark legújabb jövevényeit, észak-kínai leopárd kölykök születtek. Az állatok átestek az első orvosi vizsgálaton, egyesével megmérték a súlyukat. 1340 gram. Ellenőrizték a fogazatukat, csipet kaptak, illetve megállapították a nemüket is. Két nősténnyel és egy hímmel bővült a család. Az még egyelőre kérdéses, hogy az állatpark látogatói mikor láthatják a hármas ikreket. Észak-kínai leopárdot nem régen kezdtünk el tartani. Ez a tenyészpár egy éve van együtt nálunk, és ez nagyon nagy siker számunkra, illetve nagyon nagy szerencse is, hogy gyorsan egymásra talált ez a pár, és egy éven belül már utódoknak adtak életet. A kölykök majd körülbelül egy hónap múlva kezdenek el szilárd takarmányt fölvenni, és amikor az anya először kivezeti a kifutóba, akkor kezdik majd el felfedezni, és ezt nem tudjuk, hogy mikor fog majd megtörténni. Számtalan olyan faj van a világon, amelyek végveszélyben vannak, éppen ezért átértékelődtek az állatkertek szerepe is, egyre inkább a faj megőrzéssel foglalkoznak. Ennek keretében érkezett egy nőstény észak-kínai leopárd Franciaországból Nyíregyházára 2022-ben, ahhoz a hím egyedhez, aki évekkel ezelőtt Németországból került a nyíregyházi állatparkba. Egy olyan alfajról van szó egyébként, ami Észak-Kínában őshonos, és pont azért, mert ő sokkal hűvösebb területeken él, sokkal vastagabb a bundája is. Világszinten igazi szenzáció, hiszen összesen állatkertekben 55 egyed él, közülük Nyíregyházi Állatparkban 5 állat található. Egészséges. Az egy hónapos kölyköket most először tudták megfogni a gondozók és az orvosok, hogy átessenek az első vizsgálatokon, ahol kiderült, egészségesek az állatok, nyitva van a szemük, sűrű bundával rendelkeznek, tápláltságuk pedig megfelelő. Számtalan nyári iskolai napközis tábor közül válogathatnak a szülők és gyermekek Nyíregyházán. Mindjárt jönnek a részletek, de előtte nézzük a nap további híreit. Kátyúzási munkálatokat végez a 4-es számú főúton a Magyar Közút Nyíregyházi Üzemmérnöksége Nyírpazony és Nyírtúra között. Jelzőrök tárcsával váltakozó irányban engedik a forgalmat, ezért lassabb haladásra lehet számítani az útszakaszon. Forgalomkorlátozásra kell számítani a Mező utcán, a Nyírvévén megbízásából közműfedlapok cseréje zajlik kettől az útszakaszon. Útszűkületre forgalomkorlátozásra lehet számítani a Ferenc körúton, közműfedlapok cseréje zajlik. A forgalmi akadályokra terelő táblák figyelmeztetnek. Megújulnak az előregedett kapcsolószekrények az ópusztítás által a belvárosban. Kedden a Luther utca és a Luther tér környékén cserélték ki a berendezéseket.
A munkálatok ideje alatt néhány órán keresztül korlátozták az áramszolgáltatást. Számtalan nyári iskolai napközi tábor közül válogathatnak a szülők és gyermekek Nyíregyházán. Az önkormányzat által szervezett és támogatott tematikus programok és egyéb nyári elfoglaltságok között mindenki megtalálhatja a számára legmegfelelőbbet. A táboroztatók a szokásos játékok, vetélkedők, kézműves foglalkozások és kötött események mellett kirándulnak és felkeresnek különféle kulturális intézményeket is. Ha messzi a nagyszülő és a szülők rövid szabadságtól eltekintve végig dolgozzák a nyarat, a gyerekek táborokban, akár iskolai napközis táborban töltik a vakáció egy részét. Általában jól érzik magukat, kedvelik a hétköznapok eseményeit. A gyerekek jó része egy, de akár 3 hetet is eltölt a Jókai iskola nyári napközis táborában. Persze nagyon várják anyu-apu szabadságát és a közös nyaralást. Nekem legjobban a 3. hét, a szerdai nap tetszett, amikor a zsibongó játszóházba mentünk el. Milyen volt a többi nap? Azok is jók voltak, sok izgalommal teli nap volt. Például a 2. héten, szerdán elmentünk az állatkertbe, és ez is nagyon jó volt. Szoktak lenni vizes programok, és az nekem is az nagyon tetszik nekem. És szoktunk olyat csinálni, hogy délutánonként egy terembe filmet vetítenek le, és akkor azt nézzük meg. A Jókaiban régi hagyománya van a városi táboroztatásnak. Hosszú évek óta 3 hetet szoktunk meghirdetni, és 3 turnusban jöhetnek a gyerekek napközis táborban. Mi a program? Különböző programok vannak, minden héten más-más helyre visszük őket kirándulni, állatkertbe, játszóházba, vagy a múzeumfaluba, vagy a Kállai kúriában voltak most. Iskolában különböző versenyeket, játékokat, kézműves foglalkozásokat tartunk. Mi például most ide szerveztünk egy délelőtti programot a könyvtárban. A Móri Zsigmond könyvtár gyermekkönyvtárosai alsó és felső tagozatosoknak szóló ajánlatot küldenek az iskolákba. Ez nem csak nyári kínálat, szeretettel fogadják az osztályokat iskolaidőben is egy-egy színes, rendhagyó tanítási órára. Gyakorlatilag végtelen a lehetőség. A jókaisok most a Tokaj-hegyvidék borairól, a Rubik kockáról, a beregi keresztszemesről, vagy például Jedlik Ányos találmányáról hallanak. Egy másik csoport pedig a Csiriptanyán kézműveskedett kulcstartót készített a könyvtárban. Most jelenleg a gyerekek a hungarikumok előadásra érkeztek, amivel nyitottak vagyunk az iskolák felé, megkeresés érkezett a Jókai Mór Református Általános Iskolától, hogy szeretnének részt venni egy foglalkozásunkon. A gyerekeknek megfelelő körülményeket biztosítunk itt a könyvtárban, és jókedvel és boldogan kezdik így a nyarat. Összeragasztjuk a két külső tartot, jó? Félig, utána pedig a belső két tartot. A következő napokban, hetekben újabb táborokba látogatunk, hogy megnézzük és megmutassuk, hogyan érzik magukat a nyíregyházi gyerekek a nyári szünidőben. Válogatott támadót igazolt a Nyíregyháza Spartakus. Géresi Krisztián már a Sparival készül. A héten egy korosztályos válogatott kapus is érkezett Dala Martin személyében. A csapat a héten újabb edzőmérkőzéseket játszik. Válogatott támadót igazolt a Nyíregyháza Spartakus. Géresi Krisztián a Spariban folytatja. A 29 éves 182 cm magas labdarúgó az elmúlt idényben az élvonalbeli Vasasban, majd Szegeden futballozott. Előtte volt a Fehérvár és a Puskás Akadémia játékosa. Közel 100 NB1-es meccse mellett 13 alkalommal lépett pályára az Európa Liga selejtező találkozókon, ahol 3 gólt szerzett, és a magyar válogatottban is bemutatkozhatott 2021-ben a San Marino ellen megnyert találkozón. A több poszton is bevethető játékos fehérvári nevelés és Székesfehérváron tagja volt a 2017-18-as bajnokcsapatnak, majd a következő 2 évben bajnoki ezüstérmet és bronzérmet szerzett a Puskás Akadémia labdarúgójaként.
Két éves szerződést kötött vele a Nyíregyháza Spartacus, a támadó már nagyon várja, hogy újra pályára léphessen. A meccs az utoljára május végén volt, talán éppen a Szegeddel játszottunk a Nyíregyháza ellen. Ugye azért kezdtem focizni, hogy meccseket játszak, nem az edzésekért, de hát ugye elengedhetetlen az edzés, úgyhogy nagyon várom a mérkőzéseket is már. Dala Martin személyében egy újabb fiatal kapus is érkezett a Nyíregyháza Spartacushoz. A Fehérvár FC 19 éves hálóőre kölcsönbe került a Sparihoz. A korosztályos válogatott kapus 190 cm magas, és az NB2-ben már védett korábban a Budaörs színeiben, és az NB1-es Fehérvár keretében is többször kapott helyet. Megfelel a fiatal szabálynak, így több NB2-es klub szerette volna megszerezni. A csapat kerete alaposan átalakult a nyári szünetben, és Tímár Krisztián személyében újabb vezetőedző is. Idejöttem, éreztem egyfajta nyilván értetően egy ilyen negatív hangulatot, ezen próbáltunk minél gyorsabban változtatni. Ugye ezt korábban is elmondtam, hogy szerettük volna ugye a játékosokkal megértetni, hogy másképp kell gondolkozniuk, még többet kell edzeniük, még keményebben beleállni, és azt látom, hogy jó úton haladunk, és a srácokkal elég gyorsan egy hullámhosszra kerültünk, és próbáljuk őket arra a mezsdjére terelni, arra a gondolatiságra, amit mi képviselünk a fociról. Az együttes szombaton hazai környezetben játszik edzőmérkőzést 10 óra 30 perctől örökös földön a Karcag ellen. Híradónk végén nézzük főbb híreinket még egyszer, röviden. Június 9-én nyitott a sóstói parkfürdő, és noha az időjárás nem volt kegyes a júniusi hónapban a fürdő vendégekhez, júliusban kezdetét vette az igazi strand szezon. Kiváló szolgáltatási színvonala miatt a parkfürdő a legmagasabb, ötcsillagos minősítésű strand, ahol gyermekmedence, vadvízi sodró folyosó, hatalmas családi medence és több nagysebességű óriás csúszda is található. A virágligetek, az óriás tölgyek és a hatalmas pázsit felül már önmagukban egyedülállóvá teszik a helyszínt, de itt található Magyarország legnagyobb vízi koktélbárja is, ahol a szezon végéig minden szerdán és pénteken éjszakai fürdőzésre várják a vendégeket. Hagyományteremtő szándékkal rendez nyári egyetemet a Nyíregyházi Egyetem, melynek témája a magyar kultúra és a magyar, mint idegen nyelv. A Tempusz közalapítvány államközi támogatásával 15 külföldi fiatal vesz részt a nyelvi kurzusokon. Ausztria, Törökország, Románia, Ukrajna, Horvátország és Oroszország mellett Angola és a Maldív-szigetek is küldött hozzánk diákot. Igazi ritkaságnak számító észak-kínai leopárdok születtek a Nyíregyházi állatparkban. A kis jövevények átestek az első orvosi vizsgálaton, ebből kiderült, hogy két nőstény és egy hím jött a világra egy hónappal ezelőtt. A gondozóknak és az állatorvosoknak most először sikerült a kicsiket megfogni. A Nyíregyházi Televízió híradóját látták. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!